Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Mindenkinek csodálatos hétvégét kívánunk, huppanjatok le, érezzétek otthon magatokat nálunk, és hogyha van kedvetek, készítsétek el velünk, pontosabban már nem velünk, nélkülünk, de a videót nézve ezt a nagyon kellemes kis főételt, Károly falvi szalonna szósz, egy nagyon kellemes krumpli gombóccal. Megmutatom, roppant egyszerű az egész. Egyébként egy sváb eredetű étel, érdemes odapakolni. Akinek nincs sok ideje, aki szereti a tartalmas, de egyszerű ételeket, az készíts el. Mutatjuk az alapanyagokat. Láthatok első körbe petrezselymet, krumplit, lisztet. A liszt mennyisége random, majd vissza fogom nektek mérni. Ugye hát ez attól is függ, hogy mennyit kell felhasználni a krumplinak a nedvesség tartalmától, a keményítő tartalmától, mutatom a kellő időben nektek. Láthatok vöröshagymát, fokhagymát, tejfölt, hazánk büszkeségét, füstölt csemege szalonnát, a másik büszkeségünk meg a jóféle kis paprika, édesnemes piros paprika. Láthatok sót, fekete tört borsót, vagy éppen őrölt borsót, lehet mind a kettőt használni, és kettő darab tojás, aminek csak a sárgáját fogom felhasználni. Lényegében kopaszdeszka szindróma, nagyon-nagyon kevés alapanyagból egy isteni finom ételt készítek el. És ugye fontos elmondanom, imádom ezeket a régi ételeket, ne vesszenek el az éterbe, gyakoroljátok, készítsétek, legyen benne itt a fejetekbe, hogy ilyen is létezik, nem csak a rántott csirke, meg a sertéspörkölt. Na, el is kezdem, megmutatom nektek tövére, hölgyére, hogy működik. Nagyon-nagyon egyszerű és isteni finom az étel, kezdünk! Első körbe jöjjönnek kis füstölt szalonna aprítás, kockázás, nagyon-nagyon egyszerű a folyamat. Rengeteg videóban ezt megmutattam már nektek. És így a célszerű sok-sok kis kockát, kocekot kivágni, nagyon gyorsan megvagytok vele. Egyszer megfogjátok, elkezditek bevágni, és mint látjátok, bőri le kell vágni, kezetekre vigyázzatok, az a legeslegfontosabb dolog. Na, itt lassan meg is állok. Elvágom, levágom, nézzétek meg a szalonkát, hú, de gyönyörű. Jöhet a keresztvágás, egyszerűen keresztbe be kell csak vágni, lehetőleg legyen hideg a szalonna, akkor nagyon-nagyon jól tudtok vele dolgozni, mint látjátok. Ha meleg a szalonna, akkor nyiklik, nyaklik, hát érdemes egy picit hűtőbe tenni előtte. Amikor így megvagytok, fölállítjátok, egy picit összerendezitek, és lényegében mutatom nektek, gyönyörű szépen megszületik a sok száz, akár ezer pici kocek. Ennyi. Nézzétek meg, mennyire egyszerű. Amikor itt a vége fele jártok, egyszer mind a két oldalról gyönyörű szépen le lehet vágni őket. Ilyen egyszerű az egész. Egész bőrig le kell menni. Akár az ételbe fel lehet használni. Lényegében attól függ ez is, hogy meddig főzitek magát ezt a szalonnás kis alapot. Na, meg is vagyok, pikpak, nézzétek meg, megszületett a sok kis kocka. Gyönyörűséges. Ennyi. Haladunk tovább. Következő lépésben foglalkozunk a hagymákkal, ennél a receptnél kitérve egyetlen egy mondatba. Szalonna szósz, szalonna mártás, higgyétek el, úgy teljesedik ki ez a mártás, ez a kis szósz, ha minél több hagymát használtok, ez nagyon-nagyon fontos, de mindenkire természetesen ez rá van bízva. Vörös hagyma, nagyon-nagyon sok esetben mutattam nektek, egyszerűen bevágjátok, egy keresztvágás, kezit csókolom, nézzétek meg, meg is született a darabolt hagyma, ennél finomabbra nem kell összevágni. Mutatom azonnal a fokhagymát is. Akinek lassabban megy, nyilvánvaló, nem kell kapkodni, nem hajt a tatár, jön a fokhagyma, késlap alá teszitek, szétdurrantjátok, látjátok, szétrobban az egész, és ezt is csak ilyen picike, kis apró kis kockákra össze kell darabolni. Ennyi. Indulhatnak a hőkezelések, és mint látjátok, két vonalon is el tudunk indulni. Bal oldalt föltettem a krumplit, ide hozzáteszek, picit megtöröm a sót, kb. Egy ilyen pupos evőkanál sót, természetesen majd még fogunk sózni, miután megfőtt a krumpli, áttöltük, hozzákerül a liszt, ott még egy minimális mennyiségre szükség lesz. A másik edényt elkezdtem fölmelegíteni,
jöhet bele a füstölt szalonna, egyszerűen gyönyörű szépen kis ropisra ki fogom sütni őket. És egy nagyon-nagyon picit el fogok venni belőle. Ennyi. Hagy szóljon. Fölteszem egy kicsit jobban. Hagy olvadjon, hagy piruljon. Gyönyörű szépen csak ki kell sütni. Figyeljetek oda, az a lényeg, és folyamatosan forgassátok, hogy a szalonnának ne csak az egyik oldala, hanem teljesen szépen körbe tudjon sülni. Nagyon-nagyon gyors a folyamat. Ne hagyjátok magára. Szoki, ne verd az edény falát. Gyönyörű szépen kisült a szalonna. Nincs más hátra, hozok egy szűrőkanalat. És tényleg nem egy nagy mennyiséget, összesen ennyit kilapátolok. Ez a tálalásra lesz félretéve. Következő folyamat. Jöjjenek a hagymák. Gyönyörű szépen le fogom futtatni. Utána haladunk tovább. Ez követ egy jó másfél perces folyamat. Fú, de jó illat van. Ezek az igazán jó kis magyaros alapok. Tovább is léphetünk, mint látjátok, nagyon kellemesen megrogytak a hagymák. Hozom ismételten a szűrőkanalamat. Ismét elcsenünk egy kis mennyiséget, most nem szalonnát, hanem szalonnás hagymát. Körülbelül még egy nagyon-nagyon picit elveszek, ennyi a mennyiség, nézzétek meg. Ez kerül majd a jóféle kis krumpli gombóchoz, ne felejtsük el, nagyon-nagyon fontos. Következő lépésben hozok egy kevés lisztet, mutatom nektek, 3 evőkanál a mennyiség nagyjából. Megszórom vele ezt a hagymás alapot, és körülbelül egy olyan fél percig így hagyom, tudjátok, stalbolunk, járja át a zsírgőz, utána át fogom forgatni, illetve az ízesítés, fűszerezés, és így abszolút, de nem lesz csomós az egész. Egy nagyon-nagyon picit meg lehet mozgatni. Zsírgőz átjárja, tökéletes lesz, utána nyugodtan forgassátok már át, ennyi, fél perc, egy perc az egész. Mint látjátok, ezen kis rövid idő alatt szinte a lisztet már nem is látni, egy pici kis nyomokba itt-ott átjárta a zsírgőz, bátran át lehet forgatni, meg lehet keverni, és lényegében az egyfajta sűrítési módszerünk meg is van ezáltal, tökéletes. Na, jön egy kis ízesítés, fűszerezés. Mutatom nektek, paprika művek, 2 ilyen pupos teáskanál a mennyiség, fekete őrölt bors, nagyon-nagyon csapott teáskanál, ennyi. Sót egyelőre nem teszek bele, hiszen a szalonna, tudjátok, bőségesen sós. Egyszerűen átforgatom, hozok egy kis forró vizet, fölengedem, és lényegében elkezdjük felfőzni. Majd pontosan kiírom a mennyiséget nektek. Körülbelül ennyi. Maga a töké. Ha úgy érzitek, hogy sűrű, nyilván hozzá lehet pakolni egy kevés vizet még. Ebben a helyzetben ezt én meg is teszem. Még egy kicsit hozzálódítok. A főzési folyamat egyébként 15 perc max. És menet közben kóstoljatok. Hozok egy kanalat magammal, ezt most meg is fogom én is tenni, hogy mennyi sóra van szükségünk. Na nézzük! Hú, de hálás az állag, nézzétek meg, sejmes, krémes. Egy nagyon-nagyon pici jöhet bele. Körülbelül ennyi. Megkeverjük, megkóstoljuk. Igazán kiváló szalonnás ízek. Na nézzük! Nagyon profi, első osztályú. Takaréka veszem, elkezdem főzni. Amiközben fő a nagyon jóféle kis szalonna szósz, és készül a krumpli, össze lehet vágni a petrezselymet, ami 3 fordulós lesz. Belekerül egy kevés a krumpli gombócba, megy a szalonna szószhoz is, miközben a tejfölt már hozzáforgatom, vagy éppen utána, az már teljesen mindegy, és természetesen tálalásra is meg fogok hagyni. Nagyon-nagyon fontos szerepe van, én azt gondolom, és hát az én véleményem szerint a petrezselyemnek ebbe az ételbe, tudjátok, nagyon-nagyon szeretem, ki se hagynám, na de itt aztán főleg nem. Akinek nincs friss petrezselyem, szárítottal, akár olajba eltettel, vagy éppen mélyhűtőből kivéve, teljesen mindegy, lehet használni. Na, kupacolok egyet,
söpölgetek, alászorítom, és lényegében, hogy szoktam volt mutatni nektek, gyönyörű szépen ezt is csak össze kell darabolni. Elég a goromba módozat, tudjátok. Nem kell finomra összevágni. Amikor így megvagytok vele, épp egy picit mindig elforgatva a kupacot, át lehet vágni 4-szer, 5-szer, 6-szor, amennyit csak akarjátok. Eltelt a 15 perc főzési idő, nézzétek meg az állagot, és majd mutatom akkor is, amikor hozzákerül a tejföl. Na, itt menet közben azt is megmutatom nektek, megfőtt a krumpli, le is zárom alatta a tűzhelyet, azonnal leszűröm, és természetesen hagyom egy nagyon picit hűlni, de még melegen fogom áttörni. Következő lépésben szerszámot váltok, hozok egy merőkanalat, hozzápumpálok a tejfölhöz, mondjuk egy ilyen 3-4 merőkanálnyit, hozom a manipulátort, és egyszerűen gyönyörű szépen ki fogom csak keverni. Ennyi. Kis hőki egyenlítés. Miután megvagyok vele, vissza fogom zúdítani. Át fogom forralni, jön neki zöld arany, kezit csókolom, ismételten meg is vagyunk. Na, hadd jöjjön, hadd szóljon. Ezt a picit meg ki is fogom tunkolni. És itt ki is térek egy mondatba, hogy ezt a nagyon-nagyon kellemes mártást pontosan így is szokták elfogyasztani. Na, petruska, ennyi. Többet nem teszek hozzá, átkeverem, egyetlen egy rotty, lezárom, és lényegében el is készült a szalonna szósz. Szalonna mártás. Nagyon-nagyon finom lett. Picit hagytam hűlni a krumplit, de látjátok, még forró. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy melegen forrón törjétek össze, sokkal-sokkal jobban ezt meg tudjátok tenni. Mi itt a lényeg? Lehetőleg minden vizet öntsetek le róla, tehát épp most egy-két csepp marad alatta, nincs gond, ne álljon alatta a víz, ez nagyon-nagyon fontos, hiszen akkor egyre több és több lisztet vesz föl. Annyit fogok tenni ebből a burgonya törővel, elkezdem alaposan összetörni, és lényegében egy nagyon-nagyon picit hagyom hűlni, majdnem, hogy teljesen hűljön ki, utána kerül hozzá a liszt. Egyébként így első körbe, ha gondoljátok, jöhet hozzá a hagyma, szalonnás hagyma, nyugodtan hozzá lehet pakolni, és akár már most bele lehet tenni egy kis petruskát, és úgy tovább törni. Ennyi mondjuk. Krémesre törjétek össze, nem kell átpasszírozni szitán. Semmi értelme. Hamarosan belekerül a liszt, a tojás, sózzuk és borsozzuk. Innentől számítva körbe egy jó 10-15 perc alatt hűl ki teljesen. Néha forgassatok bele. Csodálatos, nagyon-nagyon finom illata van. Ennyi, hagyom hűlni. El is készíthetjük a krumpli gombócot. Itt a háttérben már föltettem egy lábast vízzel, abba fogjuk kifőzni, majd egy evőkanál sót még hozzá fogok hajítani. Teljes mértékben kihűlt a krumpli. Ha azt mondom nektek, nem is teljesen hidege, de majdnem, hogy teljesen hidege, hűtsétek ki, sokkal-sokkal jobban tudtok dolgozni. Ebben a pillanatban hozzárépül a két darab tojásságája. Teszünk egy nagyon pici sót hozzá. Előre ízesítünk, és természetesen még később is megkóstoljuk a gombóckát. Ide is jön egy nagyon-nagyon pici csapott teáskanálnyi bors, ízlés szerint, és lényegében erre az oldalra átjövök. Elkezdem majd hozzápumpálni a lisztet. Na most akkor vagytok kész, amikor teljes mértékben az edény falától elválik a massza. Tehát erre érdemes odafigyelni. Túlzott lisztet nem kell beletenni, túlzott mennyiségű lisztet. El is kezdem, és visszamérem természetesen nektek ezt a mennyiséget. Első körben legyen mondjuk ennyi. Azért elég sokat fölvesz, aki már készített krumpligombócot, az tudja. Mehet bele bőven. Na, és jöhet a folyamat. Nem egy nagy technológia, egyszerűen csak át kell dolgozni. És szépen el fog válni az edény falától. Mehetünk is szaggatni utána. Nézzétek meg, csodálatosan veszi föl.
Ha nagyon-nagyon lágyra hagyjátok, nem tud normálisan megfőni. És mint látni, igényli a lisztet még. Még enyhén ragacsos. Na, hagyj szóljon, jöjjön a következő dózis. Mutatom nektek, amikor készen vagyok. És hogy mennyi lisztet használtunk, azt is láthatjátok majd. Na, hagyj szóljon. Edzettebb kollégáknak kell kiadni a munkát otthon. A fiatalságnak, hogy ne a lányok gyújják, vagy pontosabban keverjék. Meg lehet fordítani az edény, nyilvánvaló, és mindenhol gyönyörű szépen lekotorni a lisztet, összedolgozni azt. És a végén természetesen kóstoljatok. Egy sótlan krupli gombóc az nagyon-nagyon rossz. Meg vagyok a tészta kidolgozásával, mutatom nektek. Úgy tudjátok igazság szerint megállapítani a legeslegjobban, vagy beleteszitek ide a tenyereteket, nincsen tapadás, vagy készfej, tehát gyönyörű szépen lehet dolgozni vele. És ugye lényegében elmondva, ami nagyon-nagyon fontos, akármint a zsemlegombócnál is, egy pici vizes edényt odatéve, megmártjuk a kezünket, és úgy történik a formázás. Azonnal megyek a tűzhelyhez, szaggatjuk a gombócokat, megkóstoltam, se só, se bors nem hiányzik már belőle. Nagyon-nagyon finom lett. Na még egyszer. Fantasztikus. Indulhat a krumpli gombócok kiszaggatása, amit említettem nektek. Egy evőkanál só hozzákerül a vízhez. Hoztam egy pici langyos vizet. Megnedvesítem a tenyeremet, nagyon-nagyon fontos. Kiveszek egy adagot, és lényegében, ami nektek szimpatikus, én nem szoktam a nagyon nagyokat szaggatni, nézzétek meg, körülbelül ekkorákat mehet a vízbe. Körülbelül, miután följöttek a víz felszínére, 10 percig főzöm, készen is vagyunk. Ennyi. Nagyon-nagyon egyszerű a folyamat. Pici kis gombockákat kell gyártani, nedvesítsétek a tenyereteket, ennyi. Semmi bonyolult dolog nincsen benne. Egy nagyon finom gombócot fogtok kapni. Szépségesek. Azért arra figyeljetek oda, hogy nagyjából egyformák legyenek. És lehetőleg a masszához már ne kerüljön víz. Tehát ne csepegtessetek bele. Ennyi. Hamarosan mutatom nektek. És fedő alatt főzzétek. Azonnal én is teszem rá. Érdemes gyorsabban szaggatni. Hát a lehetőségekhez képest. Pikpak meg vagyok vele. El is készültek a gombóckák, és csak azért mozgatom az edényt, hogy ezt is meg tudjam mutatni nektek, el tudjam mondani. A főzési folyamat alatt néha azért, ha oda mentek, vagy ide jöttök épp a tűzhelyhez, egy picit megmozgatjátok az edényt, a gombócok tudnak forogni. Na, ennyi a történet. Le is zárom a tűzhelyet, ünnepélyesen, és lényegében jöhet a kihalászás. Fogtok egy szűrőkanalat, picit lecsöpögtetve jöhet a tába. Ennyi. Elkészültek a szépségek. Mindenféleképpen, amikor kiszedtétek, vagy takarjátok le egy fóliával, alufóliával, vagy egy másik tányérral, tudjátok, a levegő miatt nagyon-nagyon gyorsan elkezd száradni mondjuk a teteje. Tehát érdemes erre odafigyelni. És lényegében így takarva gőz alatt is tudjátok tartani. Ami nem hátrány természetesen. Gyönyörű szépen egybe maradtok, de vaj puhák. Illusztrálom. Nézzétek meg. Pihe puha. Szépséges. Tálalunk. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek kitálalva ezt a csodálatos kis ételt. Károlyfalvi szalonna szósz, egy csodálatos krumpli gombóccal, próbáljátok ki. Egyébként elmondva, vagy javalva, aki nincs jóban a krumplival, krumpli gombóccal, ehhez az ételhez egy tökéletesen elkészített zsemlegombóc is nagyon-nagyon prima. Ezt is meg tudjátok nézni az oldalunkon. Na de maradjunk itt a krumpli gombócnál. Amire oda kell figyelni, és tényleg nem akarom túltolni, az a lisztnek a mennyisége. Nagyon-nagyon fontos, amikor megfőztétek a krumplit, ne hagyjátok állni a forró vízbe, azonnal öntsétek le,
Maradhat az forró maga a krumpli, nyilván hűljön ki magától, de ne forró vízbe álljon, hiszen akkor nagyon-nagyon sok vizet még magába tud szippantani, és ennek mi az eredménye, hogy annál több lisztet kell hozzádolgozni. Picit megtapizom, nézzétek meg, vaj, puha, rugalmas a gombóc. Ki fogom nektek írni pontosan, mennyi liszt került hozzá, és ugye az sem mindegy, milyen krumplival dolgoztok. Na, hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagy jó egészséggel, ne hagyjuk, hogy feledésbe merüljenek ezek az ételek, adjátok tovább, minél több ember főzze meg, esetleg minél több ember beszéljen róla, és akkor életben marad ez a dolog. Na, mutatom nektek, bocsánat, Szilvike, még egy másodperc, gyere vissza, köszi. Készítettem ide egy kakastarét, nyilván ez nem szükségeltetik, mondjuk, ha jönnek hozzátok vendégek, akkor lenyomtok egy kakastarajt, gyönyörű szépen megsütitek, kezit csókolom, ott a dísz a tányéron, és mégis azt mondhatom, húsmentes volt a nap, jó, szalonna, de húsmentes a nap, és egy csodálatos étel a végeredmény. Na, nem pofázok sokat, itt a kis kóstolom, látjátok, szokás szerint mutatom nektek a mártást, picit összekeverem a tejföllel, nézzétek meg, tehát kenyérrel is tökéletesen lehet tunkolni. Na, hagyj szóljon, jöjjön a gombócművek, elvágom a gombóckát, jöjjön egy kis kóstolás, csúj, de jól néz ki, gyerekek. Megpróbálom a gombócot is megmutatni, ha bár egy kicsit mártásos lett, vagy inkább leszedek még egy karét belőle. Nézzétek meg, itt tudom megmutatni, itt még nem mártásos. Gyönyörű szép a belseje, vaj, puha, hát itt ez a lényeg. Na, jó étvágyat mindenkinek hozzá, hamarosan találkozunk, próbáljátok ki. Isteni finom ez az étel. Eszméletlen finom. Hétköznapra, hétvégére, bármikor tegyétek oda. Szevasztok!